Ez az egyik legunalmasabb Star Wars űrhajókészlet. Vagy mégsem? Ugyanis ez a modell belül több meglepetést is rejt. Sziasztok! Üdv a Kocka Lore-on! Ebben a videóban a 2025-ben kiadott midi méretű Home One osztályú csillagcirkálót fogom nektek bemutatni, a készlet száma 75405-ös és 559 elemből áll. A doboz a Starship Collection-nél megszokott letisztult stílust hozza, a hátoldalán is ott a szokásos filmjelenet, ezúttal a Jedi visszatérből. Szintén szokásos módon itt láthatjuk a megépített modell méreteit, 33 cm hosszú és állvánnyal együtt 14 cm magas lesz. Lássuk először, hogy mi is ez a hajó, és mi a jelentősége a Star Wars történetében. A Home One a lázadó flotta zászlós hajója volt. A Jedi visszatérben az Endor feletti csatát előkészítő eligazítás helyszíneként jelent meg először. Innen irányították az egész flotta támadását a második halálcsillag ellen. Ennek a hajónak a hídján hangzik el Akbar admirális reakciója, a Star Wars egyik leghíresebb mondata is, amikor a lázadók rájönnek, hogy a halálcsillag 2 pajzsa még működik. De ez a hajó nem csak a 6. részből lehet ismerős, ugyanis a hajó visszatért az Ahsoka sorozatban is. 7 évvel az endori csata után már az új köztársaság zászlós hajójaként szolgál, méghozzá Hera Syndulla tábornok parancsnoksága alatt. Ez azért lesz fontos, mert az egyik easter egg a készletben pont egy itteni jelenetre utal, de ne szaladjunk ennyire előre. Maga a hajóosztály a kétéltű Mon Calamari fajhoz köthető, ahhoz, amelyikbe egyébként Akbar admirális is tartozik. Ezért is néz ki ilyen áramvonalasan, már-már organikusan az egész. Eredetileg békés felfedező csillagcirkálónak épült, a lázadók alakították át harci hajóvá. A háttértörténet után jöjjenek a készlet részletei. Az építés nagyjából 45 percet vett igénybe 2 fővel. A midi hajóknál már szokásosnak mondható, hogy apró utalásokat, easter eggeket rejtenek el bennük. Itt viszont ezek nagyon hangsúlyosak lettek, ami jól is jön, mivel maga az összerakás nem túl bonyolult és a hajó kívülről sem különösebben komplex. A hajó törzsébe viszonylag korán építjük be Hera Syndullát és Ahsoka Tano-t slat figuraként egy holoasztal mellé. Ez a kis jelenet egyenesen az Ahsoka sorozat első részéből való. Ott Ahsoka felkeresi Herát a Home One fedélzetén, hogy figyelmeztesse, hogy trónadmirális visszatérése fenyeget. És pont ezért ötletes a készlet, ahogy az elején már említettem, ugyanarról a hajóról van szó, mint a 6. részben, így a Lego a régi filmek és az újabb sorozatok korszakát is el tudja rejteni ugyanabba a modellbe. Aztán jön egy ehhez a mérethez képest meglepően részletes, jól felismerhető zöld aszárnyú, egy nagyobb térben, amit akár hangárnak is nevezhetünk. Ehhez az egy vadászgéphez különösen sok történet tartozik. Az endori csatában a zöld egységet kizárólag aszárnyúak alkották, és pont az ő parancsnokuk volt az, aki a saját gépével belerepült az Executor hídjába, ezzel beleállítva a szupercsillagrombolót a Halálcsillag 2-be. Ráadásul a Legónál sem előzmény nélküli a dolog, a 7754-es számú 2009-es Home One hangársetben szintén volt egy zöld aszárnyú, szóval ez egy kis kikacsintás arra a készletre is. Utolsónak hagytam a kedvencemet, a harmadik easter egg maga Akbar admirális, stat figuraként a parancsnoki székében zseniális. Az építés során ezeket a részleteket eltakarjuk, hogy teljes legyen a hajó kívülről, viszont később a hajó egész bal oldala könnyen levehető, így bármikor betekinthetünk a sugárpajzsokkal határolt belső terekbe. Így sem rossz kiállítani a modellt, talán még érdekesebb is, mint egyben. A szétszedhetősége ellenére az egész hajó zömök, stabil, nem fog szétesni, ha kézbe vesszük vagy mozgatjuk. Most, hogy láttuk, mi van belül, beszéljünk a külsejéről is egy kicsit. A Jedi visszatérben a Home One gyakorlatilag teljesen szürke volt, mindenféle kirívó részlet nélkül. A Lego viszont itt-ott megbolondította egy kis színnel. Kerültek rá piros, barna és kékes szürke elemek is. Emiatt, ha nagyon szigorúak akarunk lenni, a modell nem teljesen filmhű. De őszintén, szerintem ez egyáltalán nem baj. Ezek a színek pont annyira megtörik az egyhangúságot, hogy ne legyen unalmas a készlet. Az áramvonalas, organikus formát viszont nagyon jól eltalálták, ilyen méretben is rögtön felismerhető, hogy ez a cirkáló. Még a modell alja is szépen ki van dolgozva íves elemekkel, ami viszonylag szokatlan, de szerintem nagyon jól mutat. A
A hajót a sorozatnál már megszokott, egyszerű fekete állványon állíthatjuk ki, alul a nyomtatott névtáblával, ebben nincs semmi meglepetés, így illik bele a Starship gyűjteménybe. Ahogy már kiszúrhattátok, van a setben egy mini Nebulon B orvosi fregatt is, amit egy áttetsző elemmel tudunk a Home One-hoz csatolni, mintha mellette haladna. Ez a hajó szintén ott volt a flottában, az Endori csatában, a Home One mellett. Itt láthatjátok a midi méretű 77904-es Nebulon B fregatt settel összehasonlítva. Ilyen kicsiben is egész jól eltalálták az ikonikus hosszú vékony formáját, bár nyilván könnyebb felismerni, ha ismerjük hozzá a kontextust. A polcomon a midi Nebulon B, a 10TV4, a Home One, az Invisible Hand és az Executor sorakozik egymás mellett. Méretében és megjelenésében a Home One tökéletesen beleillik a Starship Collectionbe, bár ahogy már mondtam, kívülről nem annyira izgalmas, mint a többi. Összegezzük hát a látottakat. A Home One külseje ránézésre visszafogott, a színes elemekkel együtt sem vonzott túlságosan a szemet, viszont hosszú idő után végre megkaptuk ezt a hajót is, szépen kidolgozva, ráadásul elérhető formátumban. A videó készítésekor nagyjából 27 000 forint körüli áron még kapható, de a LEGO 2026. július 31-én kivonja majd a gyártásból. Ha valamit hiányolok, az talán egy rendes Akbar minifigura lenne, bár tudom, hogy a midi hajóknál ez sosem volt a koncepció része. Pláne, hogy stud figuraként viszont megkapjuk, ami a maga módján sokkal jobban is illik ehhez a méretezéshez. Mindent egybevéve viszont szerintem ez egy jól sikerült készlet, tömör, nem hullik szét, kézbe lehet venni, több filmből és sorozatból is vannak benne utalások, ráadásul jól elhelyezve, könnyen hozzáférhető helyen. Szóval kinek ajánlom? Ha szereted a Star Wars történetét, és olyan készletet keresel, ami nem csak kiállítási darab, hanem van benne felfedezni való is, akkor érdemes beszerezni, illetve ha gyűjtöd a midi hajókat, ez szépen beleillik a sorba. Mit gondoltok erről a készletről? Beszélgessünk a kommentekben, illetve nyomj egy lájkot, ha tetszett a videó, és iratkozz fel a csatornára, hogy ne maradj le a következőkről sem. Találkozunk legközelebb, sziasztok!